Na sziasztok, én Iza 16 vagyok, és itt vagyunk a 0.15.0 béta túlélőjében. És ja, úgy döntöttem, hogy ez a cím lesz. Ennyi. És ahogy látjátok, kettő paci van mögöttem, mégpedig az első második részből foltos paci, és videón kívül szereztem egy ilyen barnás-fehér pacit is. És ha visszhangzik a hangom, az azért van, mert éppen egy ilyen, hogy mondjam, egy ilyen, milyen szobában vagyok, nem tudom. Ja, ide meg csináltam egy kis kertet, és visszamegyek, ja. Hova tűntek? Visszacsukom. Hova tűntek a cuccaim? Jó, itt még van egy pár, de hova tűntek a cuccaim? Ja, meg craftoltam egy lópáncélt is. De hova tűntek a cuccaim? Nem tudom. Figyeljetek, nézők, utána nézek ennek a dolognak, mert Bruder is eltűnt, meg a cuccaim sincsenek itt, ez mi? Na, most vágok egyet, aztán visszajövök. Na, kedves nézők, az történt, hogy lepakoltam az összes cuccomat oda a chestbe, oda le, és körülnéztem egy kicsit kreatívba, hogy hová tűnt Bruder, és képzeljétek el, nem találtam. Nem találtam meg, hová tűnt Bruder. Szóval, én nem tudom. Várjál, nem is ebbe a chestbe pakoltam a cuccomat. Én is eltűntek. Szóval ez... Nagyon fura. Ezt elzárom. Így. Szóval nem tudom, hová tűnt. Sötét szürke bari. Fingom nincs, nem tudom. Melyet felveszem a játék hangját, hát ha halljuk Brudert vagy valakit. Én nem hallom senkit. Jó, leestünk. Bruder! Téged kerestelek, és mit csinálsz te ott? Igen, itt vagyok te. Miért mentél el? Miért nem volt ott jó lent a Juksiba, a Juksi mellett, vagy ilyesmi? Miért mentél el? Hm? Na mindegy, és miért ülsz itt? Ó, találtál valamit? És mit találtál? Ti ugye nem halljátok, amit ő beszél, mert most igazából kicsit sok a háttérzaj, de egyébként azt nyávogja nekem, hogy itt talált valamit, valamit érez itt. Szóval akkor nézzük meg. Ó, egy kar, és ahogy látom, redstone is. Vannak a cuccaim. Ez de jó. De jó. Itt van ilyen pisztolyos rendszer. De jó. És itt van az összes cuccom. Yeah! Miért van nálam kettő balta? Mindegy. De ez hogy? Nem tudom. Igazából őszintén megmondva. Ez nem tudom. Ja, már tudom! Ohoj, de butus vagyok. Átköltöztem ide. Csak elfelejtettem. Mert kb. Tegnap este ki
hétfő este csináltam ezt a... Vagyis találtam egy ilyen barlangot, és ezt így kipisztonoztam, hogy látjátok. Egyelőre most ki is nyitom, kipisztonoztam, de elfelejtettem. Mondom, késő este csináltam, és elfelejtettem. Na viszont nekünk szükségünk lenne kajánk. Ah, van kajánk. Jó van. Most gondolkodok még, mert még tudom, hogy valami el volt rejtve. De nem tudom, hogy mi. Ezt csukjuk le. De jó ez a titkos ajtó. De nézzétek meg. Mondjuk, ti mondjuk így multiplayereztek, vagy ilyesmi. Akkor nem gondolnátok, hogy abban a barlang mélyedésben van egy ház, nem? Ti ilyet nem gondolnátok, hogy ide jövök, de érdekes kis lyuksi. Mondjuk játsszuk el, hogy ezt ti nem látjátok. De érdekes kis lyuksi, nincs itt semmi, jó van, menjünk a pitlibe. De nem, hanem egy földblokk eltakar egy kort. És ez a kar itt a bunkiához vezet. Jú! Szerintem tök jól megcsináltam. Nekem tetszik. De még ott el van kötve valamilyen redstone. Akkor várjatok, elások erre. Na, Bruder pont rossz helyen áll. Opa. Burdel, téged egy kicsit arrébb viszlek, mert a rossz helyen áll. Na, így néz. Tök jó. Igen. Most már emlékszem. Kinyitom. Nem történik semmi. What the fish? Ez fura. Na mindegy. Elméletileg... Aznak kéne történnie. Tessék. Szóval itt is van egy rejtett izém. Aha. Csak elfelejtettem, hogy a kettő kar össze van kötve. Ajj a legjobbnak. Nem. Nem dicsérem magam. Szóval itt van egy fekete paci. Nekem a fekete egyébként a kedvenc pacim. Ez a fekete. És ezzel a feketével lesz egy kis dolgunk ma, kedves nézők. Ezzel a feketével viszont lesz egy kis dolgunk ma. Szépen ráadom a bőrpáncét, ez nem olyan szép. Szépen felcsütsenek rá, és elmegyünk egy sivatagba. Mégpedig azért megyünk el a sivatagba. Bruder, te itt maradt, hogy tényleg a karokat azokat le kéne. Jó, mindjárt megcsináljuk. Így. Paci, paci, ne menjél el. Egyébként gondolkodtam, hogy mi legyen a paci név. És arra a döntésre jutottam eddig, hogy... Delta paci lesz a neve. Mivel Bruder, Bruder, ezért gondoltam, hogy a paci lehetne Delta vagy Schwester. A Schwester az... Németül a nővért jelent. De viszont a Delta, igaz, hogy van egy olyan barátnőm, hogy Delta. De viszont a Delta az meg ilyen tök jó név. Vagyis nekem tetszik az a név. Ja, egyébként kreatívba egy kicsit körülnéztem, és nem olyan messze van egy sivatag. És éppen oda igyekszem. Igen, éppen oda igyekszem, vagyis azt keresem, mert igazából túlélőben arrafelé még nem is voltam. Nem emlékszem pontosan, hogy merre volt, de valamerre erre. Ja, nem biztos, hogy ebben a részben megtalálom, ott van sok lilát. Hú,
most elfelejtettem igazából, hogy pontosan merre van, de arra le, valamerre arra le. Azt nem tudjátok, hogy most nálunk milyen idő van. Ott spónolt egy csomó paci. Látok ott fehéret, fekete pöttyöset, még egy fehéret, amin jó, egy csomó paci. Szerintitek, ha innen leessünk, akkor a ló megsérül? This is spártáztunk a lóval. Szerencsére hoztam kötelet. Delta, gyere! Gyere! Az a jó, hogyha megkötitek, akkor a ló egy picit gyorsabban. Úgymond magatokkal tudjátok rántani. Írni, megyünk tovább. Az a baj, hogy nagyon messze volt az a sivatag, vagyis ahogy repültem kreatívba, úgy közelnek tűnt, de így messze van egyébként így túlélőben. Aj, itt is esik. Nem elég, hogy nálunk dörög az ég most. Na, mondjuk nem tudom, hogy háttérben mennyire lehet hallani. Nem elég, hogy nálunk dörög az ég most, még ráadásul esik is. És itt a Minecraftba is esik. Szóval ez... Nem bírom a esőt, mert akkor... itt van rengeteg paci. Meg kell jegyeznünk, hogy arra a dombra kell visszamennünk. Pici pacik! Pici paci, mindegyik pici paci, pici paci, pici pacik. Mindegyik követ engem, mert én vagyok a nagy pacival. Pici pacik, de cukik, de sajnos itt kell őket hagyni, mert minket vár a kaland. Már szóval kaktuszt szeretnék szerezni. Mondjuk igazából videón kívül is elmehettem volna a sivatagba. Ez mondjuk igaz. De meg szeretném tőletek kérdezni, mivel mindjárt zárom a részt, vagy lehet, hogy inkább visszamegyünk. Na most elfelejtettem, hogy merre van a sivatag. Szó szerint elfelejtettem. Ez nagyon kiment a fejemből. Hát biztos nem erre. Ott van egy szép vízesés mondjuk. Most elfelejtettem, hogy pontosan mi van. Jaj, mi volt ez a rántás? Ja. Szóval szerintem én most visszamegyek. És azt szeretném tőletek kérdezni, hogy szerintétek hogy legyen? Hogy megkeresem videón kívül a sivatagot, vagy videóban? Várjál, tehenet kéne ülni. Szóval szerintetek hogy legyen? Pici paci! Itt van egy bug. Egy napraforgó. Egy magában lebeg. Ja, szóval pontosan nem emlékszem, hogy merre a betyár úristenit, hogy billámlott az előbb. Ó, de jó ez a vízesés. Dupla vízesés. Szóval, ja. Itt hol jöttünk le? Valahol itt. Hát nem biztos, hogy ebbe a videóba visszatalálok. Most igazából ki van kapcsolva a mob, mert az a baj, hogy mióta frissült a Minecraft, fogalmazunk úgy, hogy frissült, mióta frissült a Minecraft, azóta tartok egy kicsit a moboktól, főleg a skeletonoktól. Én szerintem el is köszönök tőletek, és akkor írjátok le nekem kommentbe, hogy videóban vagy videón kívül menjek el kaktuszt szerezni. Ha azt szeretnétek, hogy videóban, akkor rögtön akkor majd meglátjátok. Ha meg azt szeretnétek, hogy videón kívül szerezzek kaktuszt, akkor vegyétek úgy, hogy megvan. Oké? Szóval ez a ti döntésetek. Szóval én ISA16 voltam, ez a 0.15.0 beta túlélője volt, és találkozunk a következő részben is. Sziasztok!